Sziasztok! Ma egy igazán izgalmas dolgot hoztam nektek, ami segíthet egy kis extra bevételt hozni a fizetésetek mellé. Tudom, hogy sokan keresnek lehetőségeket, hogy kicsit megkönnyítsék a hónap végén a dolgokat, és ez a weboldal pont erre kínál megoldást. A kezdő 50 euró, ami már önmagában is vonzó, de ez csak a kezdet. Az oldalon különböző kategóriák közül választhattok, így mindenki megtalálhatja a számára legmegfelelőbb lehetőséget. Én már kipróbáltam, és eddig 2 kiutalásom is sikeres volt, ami igazán motiváló. Tudom, hogy sokan óvatosak az online lehetőségekkel, de ha szánsz rá egy kis időt, és utána nézel, hogy miről is van szó, akkor biztosan nem fogsz csalódni. A regisztráció egyszerű, és ha a linkemen keresztül csatlakozol, akkor még könnyebbé válik az indulás. A leírásban megtalálod a linket, és csak annyit kell tenned, hogy rákattintasz. Szerintem érdemes belevágni, mert sosem tudhatod, hogy mennyire jól fogsz járni. Ezek az extra bevételek nem csak a mindennapi kiadásokra segíthetnek, hanem akár egy kis nyaralásra, vagy egy új hobbi finanszírozására is. Szóval, ha érdekel egy kis extra jövedelem, nézd meg ezt a weboldalt, és tapasztald meg te is, milyen jó érzés, amikor a munkád gyümölcsét élvezheted. Ne felejtsd el megnézni a leírást, és iratkozz fel, ha tetszik, amit csinálok. Köszönöm, hogy itt voltatok, és sok sikert kívánok mindenkinek!